Meghívásomra ma Budapestre látogattak az Európai Unió EU-s ügyekkel foglalkozó miniszterei. Az Általános Ügyek Tanácsa tartott ma informális ülést Magyarországon. A magyar elnökségnek egy meghatározó törekvése az, hogy egyszerűbb, hatékonyabb, kiszámítható szabályozási környezettel támogassuk az Európai Unióban a gazdasági szereplőket és az Európai Unió versenyképességét. Beszéltünk az át- és továbbképzés jelentőségéről, családpolitikáról, az egészséges életmód előmozdításáról, harmadik országbeli állampolgárok integrációjáról. A magyar elnökségnek az a célja, hogy egy új európai versenyképességi megállapodást hozunk tető alá. A célunk az, hogy ennek a körvonalai a november 8-ára tervezett informális európai tanácsülésen Budapesten kialakulhassanak.